Assumer tabla, Amélie fait le kig. Heureux fakrol messel, et zazoke, Amir kivakta queket. 1872. Ben Egi George Smith, ne vu Brit Reges à British Museum, Pincegeben Dolgozot, Mesopotamia Bol Salitot, Agiactore Dekek, Ezraït Catalogizalva. Alec Tobuk, Adonilvan Tartavolt. Gabonaraktar Kimutatazok. Egi Alot Birodalom Administrative à Prosaga. De Aston Smith, Talalt Valami, Amitel Levet Kezot, Ekurbe Salat à Sobaban, Angosan Kiabalva, Kolegai Astitek, Megerult, Valojaban Azomban Egitabla Talalt, Amélie Egiolian Catastrophali, Avilag Arculata Eurekre Megvaltostato Ezemenit Irtle, Amélieta Föld Minden Nagivaya Saban Fenerzut à Agiomani, Egi Aradast, de Nem à Carmilien Aradast. Egi Sandekos Planetari Visa Alitast. Ezugianaban a Duit Meniben, Bar Smith a Kormeg Nemtuta, Ot Lapult Egi Masik Tablais. Egi Tabla, Amel e Irta, Milian Volt a Vilag Azarada Zelut. Avisa Alita et le. Milut Minden Megvaltozo. Ezami le Ir. A le etetlen Volt. Fait le Kig et refak. Olian Atalma Serduk. Ameyek Sajat Ide Yarasi Rantsereket Ostak Lettre. Egi Oke. Amir Minde Kivaktak. Egi Oke. Amélié, Alektob Tudo, Megsak Letezenek, Semajlando et Lismerni. Atablat Eridou Genesis Nekivjak. Et Azozonvi le Grejebi Ismer Tirot Leiraza. Rejebi a Biblianal. Rejebi a Gilgamez et Posanal. Soumer et Kirasal, Kerul Belul Crancieux. 2300 Kerul Irtakle, de Azaltala El Mondo Tortenet Sokal, Sokal Rejebi. A Sumerok Nemalitotak, Hojuk Talaltak qui est à Tortenete. Astalitotak, Hoje reculte. Azanunakitol. Azoktol, Akik Koraban Voltak. Ezeben Asevegben, Azisten Ekrol. Akiralisa Grol, Ezazisteni Beavatkozasrol, Solo Sorok Kezut. Otrejlik et Giresle. Amel Azarada Seleti Vilago Tirjale. Egi Olian Vilago, Amélie Semiben Semasonli Tara, Amit Aziskolaban Tanitanak Nekunk, Atabla Serint à Vilago Cedrus, et Cypruserduk Boritotak. Ameyek Koronaï a Feluk Bevestek. Ast Monja, Ezek a Fak Amenioslopai Voltak. Ast Monja, Dieu Kereik Azal Vilag Banyultak, Agaik Meg Azegetartotak. Astan Valami me Kulonosebetmon. Ast Monja, Eseket a Fakat Kivaktak. Nem termeseti Catastropha Pustitota Eluket. Nem Asegar Latvaltozas. Anem San Dekosan, Assistenek Parankara. Mert Azamberizé Tulsoka Valt. Tulangosa. Toulon Tudatosa. Adolvasam fait la Tenilej Forditast. Ezazeridou Genesis Tablajarol Valo, à 56-62. Sorokbol. Azistenek Nyuktalan Kotak à Zamberizé Glarmajatol. Enlil Megalota à Zait, Ezemonta à Nagi Isteneknek. Azamberi Nemzaja Marelvizel etetlene Valtsamomra. Kialtasuk Kalmegfos Tanak Azalomtol. Ameniboltozatig et refakat Kivaktak. Ahatalma Serdeket Kiirtotak. A foliokat masmeder betereltek. A nepeket set sortak. A legtub tudos, estelol vasva metaforana gondolja. Poeticus nielvnek. O coritul zasnak. Devanegi problema ezel azertel mezesel. A sumerok nem voltak cultuei nep. Megzalotan so seranti ertelmu amberek voltak. Telje ziro, niel vuket, anilvan tarta, vezetezre, tervetek, a precisitasra, serze desecre, Mathématikara, Haazmontak, Hoji Ejifa Meniboltozatiger, Ast Ertete Krashta, Hoji Eler Azejig. Haazmontak, Azerdeke Isteni Paranksra Irtotakki, Astertete Rashta, Ovalamel Atalom Mal Randelkeze Mek Parank Solta, Oditegek Meg. Akerdeza. Mier, Im, Amit a Geologiabol Tudunk. Kerul Belul 10 000, 12 000 Evel Ezelot, Azutolso Gekorsak Vegen, Afel dégage-lata drameyan megvaltozot. Aglexerek et lolvatak. Atanger Saint-Tub mint, 120 méterel et melkedet. Apartfonalak, Ujirara jolodak. Egez ecosystémac merultek à Visala. Akevet kezmenien yoman valami kulene tortin à Villa Gerdivel. Megvaltostak. A megaflora, a feld milio évêque ota dominalo orias nevenifage, pustulnikesdet. A Valaha 90 méter feleti magasago et l'erfak, 9 méter torsatmereux jufak, eltuntek à fossiliacon. Kiseb, Jorsaban neveu fadjok valtotak fait le quai.
Olianok, amien eket maislatunk. Aivatalos magarazatas. Hogietermezet foliamat volt. Egajlat valtosas. Evolutio al calmascodas. Devanegi rivali elmeletis. Ameliet atiltot historia, teruleten dolgozo kutatok eftizedek o tarakosgatnak ös. Epedig igiangzik. Mivan, a megaflora nem egiseru en eltun. Mivan, a systematicusan mexomicitetek. Mivan, avalaki. Valamifel fejlet arada et le ti civilisatio, sandekosan kivagta a villa goriacerdue. Emivan, a assumet tablak a zegetlen irot felgegize a rol, o gimier. Az eriduganesis, nem az egietlen szöveg, amel imegemliti est, a Gilgamez eposban, az atras gisban, az enuma elisben, a sumer ozonviz elbezelesek mindegyikeben feltunik ugyanaz a resle. Az arada zelöt, a villagot a mennyekig erdők borították. Ez az arada előtt ezeket az erdőket kiirtották. A legkifejezőbb változat az atrahasis elnevezésű tablarol származik, amelyek körülbelül kramon. 1700 körül datálnak, de Joval régebbi forrásokból másolták, ebben a szövegben enlilisten, assume pantheon főisten egi nyugtalanító kijelentestes, azt mondja, az emberi szeg ellenőrizhetetlene szaporodott. Hogy az emberi civilizáció zágya megfosztja az isteneket az álomtól. Ez hoji valami tenni kell a népeszek szökenteze erdőkében. Enlil megoldásza brutalis volt. Vágjatok ki a hatalmas erdőke. Pusztítsatok el a lomb koronát. Tegyetek ki a földe a napnak. Másda az emberek meggyengültek, jöjjön az arada. De itt válik érdekse a dolog. Létezik egi geológiai jelenszeg, amelyek kutatok azonosították a Mezopotamiai, Anatoliai et Levantei okori tomedrekből, vetüledek mintákban. Körülbelül 12.000 évvel ezelőtt hirtelen és drámaian megnő a faszenlerakodások mennyiség, nem erdőtüzekből. Az ölegetezi minták nem illenek arra, ezek ellenőrzött egetezek voltak, hatalmas, összehangolt erdőirtási események, ezek éppen az aradási reteg előtt következnek be, közvetlenül az üledek vonal elő, amely az okori világ arculata megváltoztató, hirtelen vízbeáramlást jelzi. Valaki föleget az erdőke. Aztán jött a víz. De kinek volt meg a képesség, hogi boligomeretű, erdőirtást szervez? Kinek volt meg a technológiája, a motivációja, a válasz, a tablák szerint, abban röjlik, hogi megertük, mikis valójában ezek az erdők. Nem egiszerűen csak nagyifák voltak. Biologie superstructurak. Gondoljunk bel, Magellan egi 90 méter fa. Az magasab, az szabadság szobornál. Egi előfelő karkoló. Assume szövegek szerint egészek ezek közül, a fák közül meg nagyobbak voltak. A Gilgamez epose uji irja a libanoni cedruszerdő, hogy a fák olyan atalmasak, hogy advan emberkelet, hogy atölej egetlen törszüke. A szöveg szerint ezek a fák az idők kezdet után nőttek. Az utnapistim özön víz előtt? Az emberizek zültez előtt. Modern botanikusok azt mondják, előhetetlen. Hogy a fák egi bizonyos magasságon túl, nem nőhetnek az illemzöveten a történő víztransport korlátei miatt. Hogy a gravitáció és a fizika megakadállyozza. Hogy a fák megálladzsák a körülbelül 120 méter. De van egy probléma. Fordíton találunk bizonyítékokat, amelyek ellentmondanak ennek. A Yellowstone Nemzeti Parkban talált megkövezdett fatuszkok évjűrűi 120 méternel magasabb fákat jeleznek. Az arizonai kőbe, valterdök 60 méternel hosszabb, et 3 méternel szelezebb, kidőlt fatörszöket tartalmaznak. Ezek szaktördékek? Darabok. A túlélők? Mi van? A sumerok olyan fákat írtak le. Amelyek más biológiai szabályok szerint működtek. Fákat, amelyek az aradáz előtti légkörben éltek, ahol ma volt a légköri nyomás, az oxigénszint, a növekedési feltételek. Karl Bo, nevű kutató évtizedek óta vizsgálja az arada előtti légköri viszonyokat. Elmélet szerint a földnek egi kor volt egi vízgőzköpeni a felső légkörben. Egi védőréteg, amely megnövelt a felszíni nyomást, kiszűrt a káros sugárzást és hiperbarikus környezetet hozott létre. Ilyen körülmények között a biológia növekedé felgyorsult volna. A növények nagyobbra nőttek volna. Az állatok nagyobbra nőttek volna. Az emberek tovább éltek volna.
Afak pedig olian magasago tertek volnael, amelime, merenkel, loet etlenek tunik. A bibliel e iras serint a zamberek a zeuzenviz elo 900 evigeltek. A sumer kiralilistan, evtiz ezredekig, tarto, uralkodasok, serepelnek. Ezek, nem metaphorak. Egimasik lekeri, randzer alati ele le iraze. Olian randzere, ameliel pustult, amikor a goskepeni ese omlot a zeuzenviz idege. Aker desas, ojimier. Mir pustitana elbarki, amber vajima, avila gerde, mieletezon vise boxatra, atablak serint avalas, nepesek zabaliosas. Asumerok ugi ittek, azamberizeget azanunaki telamtet munkaerokent. Hodjaraniat banyas sanak, valosokat epitsenek, azisteneket solgaliak. Duidevel azamberek, megsokasottak, terjettek, angosa valtak, untudatosa. Azeridu genesis serin e problematokosot. Azistenek, kulenozen enlil, ujidantotek, azamberizege visa kel soritani, nem megsomiziteni, visa soritani. Azozonviz nem ki alast selzo ezmenilet volna, visa alitas, modser an epeseg tulniomo tobsegenek el pustita sara, mikosben egi kontrolalato genetikai maradekot megoriznek. De it a kulk. Nem loet egi seruen el arastani a vilagot, e samitani a kimenetel feleti elenerzesre. Avis chaoticus. Kisamitatatlan. Haast a karjuk bistositani, hojichak bisonio samberek el jektul, eleb meg kel genjiteni, a tebike. Elkel veniteluk e reforazeka. Menedekuke. Alkalmas kodasik epeseguke. Ebenjat sanak se repet a fak. Azezonviz eleti villa goria serdei nemedji seruen chakerdek voltak. Ökosistemak voltak. Egajlat sabaliozok. Ezoterem tetek. Vizetaroltak. Etelt, menedeke, giogisert et agnagokat bistositotak. Aegi 90 meter cedrus lom coronaja alat eltel, megvolt mindenetek, ami a tulele shekel. Nem volt succegetek mesogazda sagra. Nem volt succegetek varosokra. Nem volt succegetek kiraliokra. Atablak serin e volt a problema. Azanunakinak succej voltara, oyazamberize fugue legien. Kezeleteu. Megatarozot teruletek rekorlatosva. Aol megfiyeletek, eziranitatok. Ezer vagtak ki a fakat. Ezer tartak fait la földe. Ezer keniseritete a zambreke foliovolgiek b. Aol suqueuse voltaviz, et succès volta mesogazda sagra. Majdamikor an epc concentralodot et kisolgaltatot let, menitotak a zesilipeke. Az atra hasisban van egisor, amelies borzalmasan rezletesan leirja. Enlil megparant solta a zenyek, hoji tartsa visa a zese. Megparant solta a földnek, hoji neozon termest. Megparant solta, hoji vagjak ki a zerdeke, hoja zambernek ne lejen menedek a nap segelel. Ez nem termeseti katastrofa volt. Ez merneki te vekenise. Arada zeleti egailat manipulatio, ameinek selja a zamberin epeseg megiengite se volt atenilej zonviz elet. Asumerok es leirtak. Nem mitoskin, nem allegoriakin, hanem turtenelemkin. 2009, ben Robert Schoch vezet kutatoxopor, elemet a sphinx ensaintegebel vet magmintakat egyptomba. Amitalaltak. A sel se sej, viserosio bisoniteka volt. Ameye chakev zazado sevesesek okozatak. A problema? Egyptom a zelmult 5000 evben saraz terule. A zerosio mintak a rautalnak, hoji a sphinx, et kitergestve a giza fensik. Radicalisant ma zegajlatnak volt kiteve. Olian egahalatnak. Ameliel atalmas xapadek jart. Olianak, ameliet a korvarnank, ha föld meg mindig randelkezet volna oriazerdekel. Ha megaflora meg mindig sabaliosta volna, a hydrologie cyclust. Akutatok ara kevetkestetez rejutotak, hoji a sphinx euregeb a gelenleg feltetelezetnel. Sokal euregeb. Ezetleg a zezonviz eleti. Ha ezigaz a gelanti, oji egyptomban volt egi civilisatio a zezonviz elet. Egi oyan civilisatio, a meiakor letezet. Amikor a zoriasfak megaltak. Ugiane a bisonitek, del Amerikaban, isfelbukan. Az Amazonas medenseben akutatok atalmas geometriae strukturakat talaltak, amelieket geoglifaknak ivnak, ez amelieket adzungel lomb koronaja, alavashtak a földbe. Ezek az epitmeniek ez rezevek otaalnak, eze nagi, servezet civilisatio gelan leter utalnak.
De hit à problema. Az Amazonas alitolag erintetlen, tista et suer 2. Sus vadon. Chakat nemaz. Atalaj vis galatok ast mutadjak. Hoj az Amazonas nagireze tegikor kirto tak e megmuveltek. Majd valamikor ad zungel vis aneut felet. Befet a bisonite kokat. El reitet a varosokat. Vanak kutatok, akikuji velik. Oyaz Amazonas maganem termezet e suer 2. Oyimazodlagos nevekede suer 2. Oyazeredeti megaflora pustula sautin neut vissa. Astan ot vanak maguk afak. Amarad vanyok. Atuleluk. California ban vanak orias fenyuk. Ameyek tub mint 3000 evesek. Tasmania ban vanak uon fenyuk. Ameyek tub mint 10 000 evesek. Del Afrika ban vanak baobab fak. Ameyek megeloezik aziro turtenelme. Ezek afak nem normalisak. Biologie anomaliak. Lasaban nenek, tovab elnek. Ezudialnak ellen a betek segeknek. Aodji a moderne fak nem kepesek. E mindegyiküknek van egy közös jellemzője. Ők, a megaflora, utolsó maradványai. Egi már nem létező világ utolsó túlélője. E mindegyiküket vedik. Bekerítik. Figyelik. Mint a valaki, valahol, nem akarna, hogy túl közelről szemügyre vegyük őket. Minden okori kultúrában, a szumerektől, a norenokig, a hinduktól, kezdve, vannak leírások a világfakról. Fakról, amelyek összekötik, a földet a mennyekkel. Fakról, amelyek olyan hatalmasak, hogy kozmikus struktúráken működnek. Yggdrasil, a nor mitológiában. Az életfaja a kabbalában. A Bodhifa a buddhizmusban. Meru-hegi a hinduizmusban. Ezek nem metaforák. Ezek valódi dolgok leírase. Dolgok, amelyek léteztek. Dolgok, amelyeket megszámizítettek. Amint a minden kultúrában következete. A norenek úgy írják le Yggdrasilt, hogy jökerei áram különböző birodalomba nyúlnak. Ageitartsak az eget. Törs a világ tangelier. A hindu szövegek leírják Meru ege. Amelyet a modern tudósok egiként értelmenek, de az eredeti szanszkrit fakent. Kozmikus fakent, írja le. Amelinek jökerei. Az alvilágba. Ezagai amenyekbe nyúlnak. A kabalisztikus elefajat, tiszkisugarzasszal, írják le. Tiziszteni energiaszférával, amelyek megatározott, mintázatban rendeződnek. De nézzük meg a geometriát. Nézzük meg a struktúrát. Megfelel egi valódi faelagazási mintájának. Egi olyan hatalmazfanak, amelynek mindennapi agaszaját ökoszisztémával, szaját egazlattal, szaját világgal rendelkezne. A szumer szövegek meg tovább mennek, leírják a hulupufa, egi szanfa, amely inanna kerjében nő. A szöveg szerint, ezt a fát az idők kezdetén ültette, hogy egimenből le hullott magból nő. Hogy a szél az volt, hogy az istenő trónjává, ezagjává váljon. De valami baj történt. Egi kígyó feskelte be magát a gyökerekben. Egi madár rakott fesket a koronán. Egi démon ütött tanyát a törzsben. Inanna segítséget kér. Gilgamesh jött e megölt a kígyót, elkerzett a madarat, e szamüzt a démon. Aztán kivágta a fát. Elvett a fát belül trón, ezagja faragot Inannának. Amennyit ez a földet összekötő fa megszámítették. Fajából a hatalom e tekinteli szimbólumet alkottak. Ez a történet újra megizmétlődik. A fa megszámítik, a fa a szélre hasznosítják. Az egész a föld közötti kapcsolató megszakítják. Az emberiség számára szak szimbólumok maradnak. A trón, a bot, a kereszt. Mindaz egikor, az istenie közvetlenül kapcsoló dolog maradványaiból faragva. Az üzne, egyértelmű. A régi világ közvetlen hozzáféréssel rendelkezett. Az új világnak csak szimbólumai vannak. A régi világ az igazi dolgot ismert. Az új világnak csak képei vannak. Az átmenete szándékosan állították végre. Valaki kivágta a fákat. Valaki megszakította a kapcsolatot. Valaki úgy döntött, hogy az emberiségnek nem lehet többé hozzáféréshez, amivel egykor rendelkezett. Az eredő Génesis részletez leírja az özönvizet. Azt mondja, enki, a bölcsesség istene figyelmeztet Ziusudrat, hogy építsen ágyat. Szurokkal tomítse be. Rákja tele állatokkal, magvakkal és a régi világ tudásával. Maradjon életben. Az özönvíz napig és együli tartó. Amikor vegetár,
A vilag felis meretet lenevalt. A hatalmas erde keltuntek. A foliok megvaltostatak medruke. A varosokat sart met. A zamberizeg korabis amanak teredeke ruksuk, e zouirakest. Deit van azares, amin emilike se. A zeuzenvis termezeti catastrophe alet volna, mier figel mestet enkizius sudrat, miert adotneki utasita sokat, miert gondoskodot arol, hoji valamiantuda megmaradjon, haksak a zeuzenvis nem volt tervezet. Haksak nem volt sandekos. Haksak a zegez zemeni nem volt a regi vilag controlalt le bontaza. A ezigaz, azaz gelanti, hoyazanunaki, vagibarki is volt valojaban, nem istenek voltak. Mernekök voltak. A tablak serintub ezenviz i volt. Az eridu genesis zius sudra, ezon vize, irjale. Az atra achis, egi korabi, nepesek sekantezi kiserlete irle. Assumer kiralilistan, ameli az ezenviz eloti, ezutani kiraliok uralmat ruxiti, azal, hoja kiralisagot ketser boxatottak le amenibel. Egiser az ezenvi ele. Egiser azutan. Minta azeges rantsert ujran ditotak volna. Geologusok isazonositotak legalabnegi nagi ezenvi ezomenit azelmult 20 000 evben. A feketetanje ezenviz, krama, 5600 querul. A pertsa, ebelela-rastaza, cression 8000 querul. A jectacaro, olvadaza, cression 12 000 et 10 000 quezot. Ezegmasik, regebi ezemeni, cression 15 000 querul, amelisint nem agiot tous les le. Ezek az ezmeni mind az amberi civilisatio, irtelan et drame atalakula saval eznek ejib. Avadaz ju tegetek eletmodjanak vejevel. Amezegazdasag kesdetevel, avarosok megjelenesevel. Akiralisag, megalaposa saval. Eman ezet ben az envize, azerdurta bisoniteka et le zimeg. Enek azert vangelante sej, merte gisru. Ha assume tablak eliezek, ha azoriasfak valodiak voltak, ha sandekosan pustitotak eleket, hazas gelanti, hojame vilag nem azeredoti valtozat, avisa alito valtozat, aziranito, valtozat. Azavaltoza, amelie uitervestek, oyazamberiseg a mezegazdasag tol, avarozok tol, a centralizalt a talmi structurac tol fugjen. A megaflora olian vilagot teremtet, ameliben azamberek sabadon eletek, kiraliok, papok vagiadok nelkul. A zeuzenviz utani vilag olian vilagot ozot lettre. Ameliben azambereknek min dezekre succeguk van. Azamberek, akikest azatmenete megtervetek, azanunaki, vajibarki izvoltak, gondoskotak arol, ojisoa ne teresunk visa. Vanna kutatok, akikujvelik, azoriasfak megmindigot vanak. Nemerduk ben. Anem egeken. Hogi a hatalmas la potete djum e sa formatiok e kupselu siklak. Amelieke a vilag kerul latatunk, a Wyomingi urdug tornia. A Venezuelai, tepui fensikok, a monument vale sikla formatioi, valojaban nem jologie kebzedmeniek. Meg kevezdet fatuskok. Olian a talmas fak marad vanyai. Ameliek kivaga sukutan tursk songai kalbe e pulte katajba. Ezazelmele vitatot. A geologusok elutasidjak. De akutatok ramutatnak a atsögez bazaltos lopokra, a siklareteg eke viruseru mintazataira, a kebzedmeniek termesete lenesnek tune simetriaiara. Efeltezik az egiseru kerdest. Ha ezek termezet kebzedmeniek, mier neznek kipontosan oji, a oje yorias fatunk neznek milio evni erosio utan, nezuk az urdug torniat, 260, 5 meterel emelkedik, a körniezeu terep feulé. Talpatolk suksaeg tekeletez en paruzamos, egienlet fugelej savok futnak raita. A geologusok astmonjak, ezegi vulkani dugo. Egi vulkan ban megsilardult, ez erosio al tal feltar me kemenyedet magma. De a vulkani dugok nem idjin ezneki. A vulkani dugok sabalitalanok, kaotikusak, zavarozak. Az ördög tornia ujineki, minta lejartotlen. Minta kifaragtak volna. Ha ECA son lidjuk mikroskop alat a mekevezdet fanyag kepivel a asonlosak de benet. A hatsöge oslopok. A fugelege semkezetseg. A zegenlet serkeze. Pontosan ujineki. Mint milio even at azvanyozodot fa. A sumereknek volt egisavuk a zeuzenviz eleti idere. Arani kornak nevetek. Egi olian idenek. Amikor azistenek azamberek között jartak.
Amikor a föl bevelkedet. Amikor a tudas sabat volt. Amikor a zamberiseg a atalmas fak lom coronaja alat elt. Volt egisavuk a zozenviz utani idere. Kiralisag koranak nevestek. Egi olian idenek. Amikor a zamberiseg nemzetek sakad. Amikor a boruk kesdettek. Amikor a zadok, a rapsol gasag, et za hierarchia normava valtak. Felgegietek kiralilistaikban et zozenviz elbeseleseikban. Odjez a zatmene nem volt termezet. Kivetitetek rajuk. Azistenek. Amaguk hasnara. Nem amienkr. Mitjele minde. Ast, hodja vilag. Ameliben elunk, nem az a vilag. Amelibe suletunk bele. Ast, hodja mult melien valaki d'un testozot. Kivagni a fakat, el arastani a földe. Azamberizege kezelete samra tchekanteni. Egi iranitasra, epu le civilisatio letreozni, a sabadsag eliet. A sumerok leirtak. Megeristek, a tertenete. Tovab, atak a zakadoknak. Akik a babyloniaknak atak. Akik a hebereknak atak. Akik nekunk atak. Most, ezrevekel kesub, vegrefelt suk a kerde seke, a meyeke fel a kartak teni nekunk. Mir vaktak ki a fakat. Ki atta a parankso? Hogan nezne ki a vilag a meg mindigal nanak. Avalas a tablak ban van. Nemazokban a rezek ben. A melieket a tudosok le forditanak et tant que nivek ben que zetesnek. Hanem a zokban a rezek ben, a melieket fidelmen ki vul aginak. A zokban a rezek ben. A meliek e giolian vilagot irnak le. A meli tout culonus, tout feglet, tout sandekosan meg construal taoz. Ogilieskedjen az altalung tanitot el bezeleche. Az eridu genesis nem mitos. Egi felgegize. Egi felgegize a rol, ami velung tet. Emier.